Ahhoz képest, hogy Pepsi-be készült ma. Aztán konzervban volt. Valószínűleg nagy probléma nem lehet vele. Hát, Lassan elkészülünk az étellel, ízlés szerint sajtot reszelünk rá, és petrezselyem zöldjével díszítve tálaljuk. Jó étvágyat kívánunk! holnap találkozni Gröningen, Hollandia. Igen. Készíteni más finomság. Egy különleges desszert fogunk sütni, hogy mi Főzni. az legyen meglepetés. Köszönjük a figyelmet, találkozunk holnap is! Nagyon, nagyon szépen köszönöm.